választottuk a kiállítás címének a találkozót, vagy a találkozást. Én csak reméltem, hogy ez jól sikerül. Sikerülhet-e nem jól egy találkozás. Azt gondoltam, hogy jó lesz, hogyha Nagy Tamás tanár úr nyitja meg ezt a kiállítást, mert ő jól ismerte Lacit. Most mondott olyan gondolatokat, amitől rájöttem, hogy talán még jobban ismeri, mint reméltem volna. És őróla, illetve kettőjükről egy történet jut eszembe, amikor Laci a gyakorlati ideje végén, amit náluk töltött, olajkartonra ragasztotta föl a diplom munkájának a printjeit, és ez valamikor olyan 11 és hajnal 2 közé esett egy este. Fölhívott, hogy eljönnék-e segíteni, és aztán hazavigyem, és bementem az irodába, és tudom, hogy amíg nyomtatott, addig én aludtam egyet ott az előtérbe, és amikor kész volt a nyomtatással fölébredtett, és kimentünk az erkére, egy nagyon szép panoráma látszott, kimentünk az erkére, és ragasztósprével fölragasztottuk ezeket a printeket az olajkartonra. És ennyi. Nagy Tamás tanár úrral nem igen gyakran találkozunk, most ez nekem egy nagy újra találkozás volt. Viszonylag kevés gondolatot fogok mondani a sajátjaim közül, nekem pillanatonként vannak úgy gondolataim ezzel az egésszel kapcsolatban, nem férnek bele, ezért engedjék meg és engedjétek meg, hogy azok közül a levelek közül olvassak föl részleteket, amit az osztálytársai írtak nekünk, illetve Lacinak. 3-szor olvastam el ezeket a leveleket. Egyrészt először akkor, amikor megkaptuk őket, aztán nagyjából egy éve, amikor felmerült ennek a kiállításnak a gondolata, és legutóbb tegnap, amikor szedegettem össze a gondolataimat. Akkor most az osztálytársak sorai következnek. Nagyon levegősen van írva, hogy igazából nem is 3 oldal. Hogy egy szakasz végén szembenézzek az új helyzettel, búcsút mondjak Lacinak, és megpróbáljam tisztán kivenni az új Lacit, a képet, ami róla bennem majd tovább él. Hiszem, hogy mindannyiunkat arra késztet, hogy kimutassuk a szeretetünket a hozzánk tartozóknak, hogy megtegyünk egy lépést közelebb, amit esetleg halogattunk volna. Egyik osztálytársa ajándékáról következő sorok. Pont. Minden esetre van egy fénykép, ami igazából egy montázs, egy általad készített montázs, és évek óta ott áll az íróasztalomon bekeretezve. Egyik karácsonyi közös ajándékozáskor kaptam tőled. Hogy miért olyan kedves ez a kép számomra? Egyfelől természetesen azért, mert te készítetted, másfelől azért, mert egy kézilabda bajnokot ábrázol, akinek az arca hogy nem az enyém. Vagyis elképzeltél engem úgy, ahogy kinéznék kézilabda bajnokként, és meg is teremtetted ezt a képet. A te képzeleted által lett egy kicsit valóságossá az, ami mindig is fikció marad, hiszen soha nem lesz belőlem igazi kézilabdás bajnok. Pont emiatt szeretem ezt a képet nagyon. De szeretetből, barátságból el tudtál képzelni, és egy montázs révén meg is alkottál olyan formában, amilyenben én csak szeretnék lenni, de még magam sem tudom elképzelni igazán. Látod, te nagyobbat álmodtál, mint én, helyettem is. Következő gondolat. Nem fogom mondani a következő gondolat, csak tartok egy másodpercet, és hadd olvassam végig, jó? Ezeket a jegyzeteket. Tudom, hogy olyan az ember, hogy amíg adott a lehetőség valamire, nem használja ki annyira, amennyire lehet, és utólag bánkódik azon, amit elmulasztott. Egyszer valamikor hiszem, hogy újra találkozunk, és újra átúszunk az öblöt, és rengeteg fényképet készítünk majd együtt. Az osztálytársa úgy írt, hogy ő az aki, és egy pár dolgot, ami eszébe jutott róla. Ő az aki tudomásul vette, hogy évek óta lassúsoztam. Nem is tudom, szerette ezt. Ő az, aki általában úgy írta alá, P felkiáltójel, ez ugye a puszi, már nálunk is, SMS-ben, Lacos. Illetve egyszer így, Laci, zárójel, vagyok és leszek. Idézet következik. Imádkozz, mosolyogj, gondolj
hogy nem látlak, még nem jelenti azt, hogy nem kell rám gondolni, hiszen várok rád, itt vagyok a közeledben, egészen közel. Nincs semmi baj. Amikor visszarepültem, magányosan ültem a repülőgépen, senki sem ült mellettem. Lacira gondoltam, pityeregtem. Aztán néztem a felhőket, és úgy éreztem, ilyen magasan, most egészen közel vagyok hozzá. Behúnytam a szemem, és éreztem, hogy tényleg ott van mellettem. Azt mondta, szia, minden rendben van. Mintha bennem is tovább élnél, amikor segítek valakinek, aki éppen most egy simogatásra vár. Laci, érzed, hogy semmivé lett a távolság? Eddig csak akkor láttalak, amikor otthon voltam, most állandóan. Közelebb vagy, mint eddig bármikor. Hiszem és érzem, hogy tovább élsz. Mert hiányzol. Hiányzol nekik, nekünk, mindenkinek. Azt az egyet sajnálom, hogy tényleg ritkán mondjuk ki egymásnak, mennyire szereted. Tovább élsz bennem, és hiszem, egykoron találkozunk. Egyszer elém jött a munkahelyemre egyik napos délutánon, és a félvárost átsétáltuk, és közben órákon át beszélgettünk. Soha ki nem fogyott a mesélnivalókból, mindig nála volt a fényképezőgépe, amelyen egyedi perspektívájú fotói százait csodálhattam meg, melyekhez mindig volt egy színes története. De ennél még több olyan emlékem van, melyen sosem hagy nyomot az idő. Melegség önti el a szívem, ha arra gondolok, mikor nem találtam a helyem az egyetemen, Lacinak mi sem volt természetesebb, mint hogy néhány órára áthívjon az építészek közé. Ott annyira jól éreztem magam, hogy bizonyos időszakokban többet jártam oda, mint a Duna túloldalára. Laci a legjobb barátom volt és lesz. Ezen nem változtatnak semmit. Gondolkoztam, sokszor találkoztam az egyetemi évei alatt építész társaival, barátaival, és gondolkoztam. Egy idő után elkezdett vágni az ember, hogy kicsit hasonlítson rájuk. Hát rájöttem, hogy köztem és köztük semmi más hasonlóság nincs, csak az, hogy sokszor ők sincsenek kialudva, meg én se, és egyikünk se tudja, hogy mikor aludta ki magát utoljára. Amikor az ember fáradt, nem gondolkozik, nem mérlegel, hogy ki mondja ezt, azt, amit gondol, és éreztem napok óta, hogy ma ki fogom mondani. Mindegyik levélben a remény van, a jelen pillanat, és ez visz tovább. Azt gondoltam, hogy nagyon bátor leszek ma este, de nem hittem volna, hogy ennyire bátornak kell lennem, mint tanár úr volt, és így egyenesen és konkrétan beszélt a találkozásról, amit én mindig sejtettem, mindig reméltem, hogy sikerült neki odafönn, és most már tudom, hogy sikerült neki odafönn. És egy utolsó gondolattal zárnék, illetve nyitnék másodszor. Amikor kicsit voltunk és kaptunk legót, akkor én kis autókat építettem, és ültettem a kerekeket, öcsém pedig házakat épített. És akkor anyukám mondta, szerintem nem volt öcsém több 7 évesnél, anyukám mondta, hogy ha építész lesz, akkor majd ő fogja tervezni a házukat, vagy a házunkat. És most mondhatná akárki ott kint az utcán, hogy így jártunk. Én azt gondolom, hogy ahol ő most van, és akivel ő most konzultál a fél éves beadandója előtt, az a legjobb konzulens. És azt gondolom, hogy szüleim, én és bárki nyugodtan hiheti azt, hogy házat épít nekünk.